Hol foglaljak szállást Balin? Ebben a videóban ezzel a témával fogunk foglalkozni. Miután rengetegszer megkapom ezt a kérdést tőletek privát üzenetben, úgy gondoltam, hogy érdemes erről egy videót csinálni, hogy segítsen nektek a döntésetekben. De mielőtt ebbe belekezdenénk, nézzünk egy kis storytime-ot, hogy mi történt velem az elmúlt 3 hónapban, miért nem volt új videó és hová tűntem. Az elmúlt 3 hónapot felfedezéssel töltöttem, nagyjából bejártam egész Balit, mindenhova elmentem, ahol szerettem volna, rengeteg kalandon és élményen vagyok túl. Mindezek mellett rengeteg videót készítettem, rengeteg tartalmat gyártottam, amit szeretnék veletek megosztani. Viszont sajnos nem csak jó dolgok történtek, történt egy csomó rossz is, mint például lesiketültem a jobbfülemre 3 hétre, tönkrement a drónom, tönkrement a telefonom, és talán, ami a legfájdalmasabb volt és a legrosszabb, tönkrement az a kis fickó is. Ez egy külső adathordozó, és ezen tároltam az összes adatomat, amit az elmúlt 3 hónapban felvettem, és szeretnék veletek megosztani. Bevallom őszintén, hogy elég elvette a motivációmat, ugyanis rengeteg időt és energiát fektettem abba, hogy felvegyem ezeket a felvételeket, rengeteg helyre elmentem, ami nagyon sok órát vett igénybe, és egyik pillanatról a másikra ez mind elszállt. Viszont szerencsére tudtam találni valakit, aki vissza tudta szerezni az adataimat, úgyhogy minden jó, ha a vége jó. Illetve még egy dolog történt velem, amit szeretnék veletek megosztani. Talán nektek nem akkora nagy hír, viszont nekem az egyik álmomat váltja valóra. Úgyhogy úgy gondolom, hogy elmondom nektek. Ez pedig nem más, mint megigényeltem a dolgozói vízumot, ami azt eredményezi, hogy jövő hónaptól kezdve hivatalosan is dolgozhatok Balin, mint fotós. Aki már követ Instagramon, az tudja, hogy nekem a fotózás a fő profilom, illetve a szenvedélyem. Aki pedig még nem követ, az ezen a néven megtalál Instagramon. Nos, ennyi lett volna a kis storytime, remélem megértitek, hogy miért nem voltam annyira aktív. Viszont, mint mondtam, minden jó, ha a vége jó. Visszatértem, jönnek a további videók, úgyhogy kezdjünk is bele. Hol foglaljak szállást Balin, avagy hol érdemes tartózkodni? Ezt a kérdést hallom a legtöbbször tőletek, amire elég nehéz válaszolni, hiszen mindenkinek más az igénye, mindenki más szeretne csinálni, illetve Bali elég nagy, és minden helynek mások az adottságai, minden helyen más lehetőségeid vannak. Úgyhogy ezt nem tudom sajnos eldönteni helyettetek, viszont azt meg tudom mutatni, illetve el tudom mondani, hogy melyik helynek mik az adottságai, miért érdemes, vagy éppen miért nem érdemes oda menned. Induljunk délről észak felé, kezdjük Uluwatuval. Bali legszebb és legtisztább partjai egyértelműen itt vannak, fehér homok, gyönyörű kristálytiszta víz, igazi szörfös paradicsom. A helyek egyébként úgy tartják, hogy Isten által lett megáldva az, aki képes ezeket a tökéletes isteni hullámokat meglovagolni. Zsúfoltságot tekintve Uluwatut abszolút nem mondanám túl zsúfoltnak, az utak szélesek, a forgalom abszolút rendben van, és elég pihentető a környezet. A fő látnivaló a kultúrpark és az Uluwatu Temple, ahol megnézheted a híres balinész kecsak, avagy a tűztáncot. Rengeteg csodálatos part van, amit érdemes felfedezni, illetve szírt, ahonnan minden naplamente felér egy orgazmussal. Számomra egyetlen hátrány van Uluwatunak, mégpedig az elhelyezkedése. Ha bárhol máshol szeretnél menni, mondjuk egy vízesést meglátogatni, akkor számolj egy 1,5-2 órás úttal, ha robogóval mész. Ha autóval mész, akkor még többel, akár 3 óra is lehet. Kinek ajánlom? Korosztálytól függetlenül bárkinek, családosoknak, fiataloknak, időseknek. Uluwatu alapvetően elég nyugis és pihentető, viszont bulizni is van lehetőséged. Ha főleg a partokon szeretnéd tölteni az időd nagy részét, akkor ez lesz a te helyed. És persze a haladó szörfösöknek. Ha kezdő vagy, akkor nem feltétlenül Uluwatu a te helyed, ahol meg kell tanulni, persze itt is meg fogsz tudni, de sokkal nehezebb lesz, ugyanis elég nagyobb hullámok, akár 4-6 méteresek is lehetnek. Nusa Dua a legfancybb környék Balin, a legrendezettebb, legtisztább és talán ez is néz ki a legjobban. Rengeteg luxus hotelt, hatalmas resortot találsz itt, van 2 gyönyörű partja is, és tele van remek éttermekkel. Hogyha szeretnél egy nagyobb resortban eltölteni 1 vagy 2 hetet, all-inclusive ellátással, és személy szerint, hogyha nászútra jönnék és helyet kellene választanom, én Nusa Duát választanám. Kuta és Seminyak. Nem venném külön a 2 helyet, ugyanis nem sok különbség van a 2 között. Rengeteg remek hotel található ezen a részen, beach clubok, butikok és éttermek. A naplementék talán ezen a részen a legszebbek, de ezen kívül viszont nem sok jót tudnék mondani. Kutában a legmagasabb a bűncselekmények száma, koszos, zajos és zsúfolt.
A helyiek pénzességként gondolnak a turistákra, és mindent elkövetnek, hogy pénzt próbáljanak kicsalni tőled. Hogy kinek ajánlom? Hogyha az éjszakélet és a szórakozás fontos számodra, és főleg bulizással szeretnéd tölteni a nyaralásod nagy részét, akkor Szeminyak a te helyed. Személy szerint én nem éreztem itt jól magam, és azt gondolom, hogy a videóban felsorolt helyszínek közül Szeminyak és Kuta a lehető legrosszabb választás. Ha szörfözni szeretnél megtanulni, akkor a hullámok arra tökéletesek, de ez nem oka arra, hogy itt tartózkodj, vannak erre sokkal jobb opciók is. Nem mondom, hogy itt nem lehet jól érezni magad, persze itt is lehet, viszont a saját tapasztalataim alapján én nem éreztem jól magam, ezért nem is fogom ajánlani. A következő nem más, mint Csengu. A digitális nomádok, na meg persze az orosz influencerek paradicsoma, rengeteg coworking hely, kávézó, fancy étterem és nagyszerű butikok. A partokat tekintve nagyjából ugyanaz, mint Szeminyakban és Kutában, szörfözni itt is lehet, de tisztának sajnos itt sem tiszta, a naplemente viszont itt is gyönyörű. Csengu és környéke nagyon gyorsan fejlődik, hiszen rengeteg turista jön ide és szeretne itt élni, ami miatt elég zsúfolt lett, és talán az egész szigeten itt a legrosszabb a forgalom, szinte folyamatosan dugó van. A legtöbb program lehetőséget Csenguban van, és a legjobb beach clubokat is itt találod, illetve életmódot tekintve is itt van a legtöbb opciód. Az egyik legnagyobb hátránya az állandó forgalmi dugó, a másik pedig az irreálisan növekvő árak. Csengu egyre drágább minden téren, egyáltalán nem mondanám már olcsónak. Kinek ajánlom? Digitális nomádoknak, online munkát végzőknek, azoknak, akik szeretnének Balin élni hosszú távon, illetve azoknak, akik szeretik a nyüskést, ugyanis Csengut abszolút nem mondanám nyugisnak. Ubud a művészet, spiritualitás, jóga és a kultúra otthona, trópusi esőerdei éghajlattal. Itt egy kicsit többet kapsz az igazi bali élményből, mint a többi régióban, megismerheted a kultúrát és a tradicionális balinés szokásokat. A környéken rengeteg vízesést, rizsteraszt és kisebb farmokat találhatsz, és talán itt érezheted legközelebb magad a természethez. Ubud is elég felkapott és sok külföldi él itt, viszont közel sem annyira zsúfolt, mint Csengu, látnivalókat tekintve viszont abszolút Ubud és környéke a nyerő. Hátrányokat tekintve egyik, hogy elhelyezkedéséből adódóan nincs parti része, és a naplementék sem a legszebbek. Továbbá itt esik a legtöbbet az eső az egész szigeten. Ha közel áll hozzád a spiritualitás, szeretnéd megtalálni a belső békét, ez lesz a te helyed. Rengeteg jóga és gyógyközpontot találsz Ubudban, nagyon sok látnivaló van a közelben, úgyhogy ha az a cél, hogy minél több mindent felfedez, akkor Ubud egy remek opció. Denpasar Bali központja. Tipikus nagyvárosi hangulat, itt találod a kórházakat, plázákat, elektronikai üzleteket és minden mást, amire szükséged lehet. Főleg helyiek lakják, elég nyüskős, zajos és a tisztasággal is vannak gondok. Érdemes körülnézni Denpasarban, és bár a szállás kifejezetten olcsó, turistaként nem feltétlenül ajánlanám. Talán ha diák vagy, akkor azt mondom, hogy oké, rendben, szállj meg itt, de ezen kívül nem ajánlanám abszolút. Sanur egy nyugis falu Bali délkeleti részén. Egyre többen választják úti célnak, remek villák, hotelek és éttermek találhatóak itt. Itt található a kikötő is, ahonnan indulnak a hajók Nusa Penidára. Programokat tekintve nem sok lehetőséged van a teknős menedékhelyen kívül, de cserébe itt vannak a legszebb napfelkelték. Családosoknak tökéletes választás. Szeretnék még pár plusz helyet megosztani veletek, ahol szerintem érdemes 2-3 napot eltölteni. Az egyik Szidemen csodálatos villák, bungalók, rezortok találhatóak itt, egy 2-3 napos wellness elvonulásra tökéletes, az árak egyébként nagyon megfizethetőek, és a kilátás az pedig magáért beszél. Amed, ha az igazi Bali élményre vágysz, és szeretnél megismerni a kultúrát, Lovina, ha delfinekkel szeretnél úszni, Bali északi részén található, szerintem érdemes itt is egy 2-3 napot eltölteni. Remek program lehetőségek vannak, illetve csodálatos vízesések a környéken. Mindenképp ajánlanám. Nusa Penida, avagy a sötét lelkek szigete.
Mindenképp érdemes itt is eltölteni 2-3 éjszakát, megnézni a Kalinkin Beach-et, illetve a Diamond Beach-et. Továbbá remek opciók vannak búvárkodásra, vagy akár csak snorkelezésre, rengeteg mantaráját és teknőst lehet látni a környéken. Köszönöm, hogy velem tartottál, remélem hasznos volt a videó és segített a döntésedben. Jó nyaralást kívánok, Balin! Ha tetszett a videó, akkor kérlek egy feliratkozással, illetve egy lájkkal honoráld a munkámat. Köszönöm, és viszlát a következőben!